De megmondták már, nem? Nem mondták. Nem tudtál róla? Jó, szerintem ez tökéletes. Akkor egymából egyet. Aha. Bocs, Gergő. Nem tudsz bejönni? Itt behúzunk a városba, de akkor nem tudsz visszamenni, mi? Nincs zene, nagyon ültögélünk egy dumára. Csókolom. Na, jó, mondjuk. Szia! Ezzel kell csinálni? Nyugodtan bárhogy. De te bal oldalt, bal oldalt. Bélának kéne bal oldalt Ne, tevetnie, mert úgy állapodunk. Nyugodjunk meg, jó? Nyugodjatok meg. Gyorsabban. Peti, nem menj beljebb, hallod? Peti, nem menj be. Köszönjük Emőke, nagyon drága volt. Hello, puszi. Hajafele megyünk. Peti, ne vigyél be minket te. Nyugi. De mi a fél? Az mit mondod? Ha? Ha? Osi. Hello. Mikor? Átúszás közben? Nagyon ügyes vagy. Na, azon az oldalon, ez az. De fogd át a kezed. Úgy né. Úgy, húzod. Ennyi. Próbálok kanyarodni. Nagyon jó, ez így nagyon jó. Olyan mocskos. A kaszarodat semmi nem eszi meg. Ha beleesem, mutáció. Gergő, úgy sem magad felöltözni a kamerázó? Megkötünk egy pillanat? Nekünk meg elküldeni az összes levelet. Igen, mi meg gyorsítanánk, hogy küldött levelet a bíró, és megküldjük. Bár nem tudok evezni. Hát te cserélünk helyet? Ne haragudjatok. Bocs. Ne haragudjatok. Intim zónába bele. Nem is előtt, jó. Igen, de mindig Épp ilyen pároknál leánykérdésem. mindig megállunk egy kicsit. Jaj, zavarunk. Persze. Nem vicc, hogy most így, ahogy elvezünk, ellenkormányozunk el a világos kormányzásra. Középen ne hülyék, az nem jó. Hello, hello. Sziasztok! Jó napot! Hello! Félénk könnyebb. Tiszteltem. Hát, az nem kihívás. Ez kint is megy? Mi? Csak megfordul vele? Vízszintesen fogod. Van, ez is az is. Az is sirály, a fehér is sirály. A kicsik is sirályok. Nem hiszem, hogy csináljuk. Rókák? Rókák, Gergő? Úristen, micsoda egy egyszerű figura vagy te. Én tudom, hogy ez sok kép fog érni, de a róka nem madár. Hello, hello. Sziasztok! Ciao. Hát ez az. Gergő csomót tudna kötni az alkarjára, olyan kis hajlékonyak a csontjai. Az, amit a Péter megtett a szánközás közben. A legkeményebb sportok közben. Hallod, kötött rá egy csomót, aztán elszakította. Hello. Hello! Nem mindegy annyira. Hát miért a Péter ugyanúgy lát?
Orsika, fogjad végig. Ne menj ki, ne menj ki. Minek? Most minek mentek ki ketten? Hallod? Menj egy melegszedni. Én értem? Nekem fel kell öltözni. Hát kösz, hogy itt hagytok így. Bassza meg. Hello! Szia! De belül lenne egy kis csarnok valami. Ilyenekben azért az indiai akcentussal nyomják az angolt, az meg teljesen egyértelmű. És az indiai gyerekükhez angolul beszélnek. Ez populáris ez a hely. Nőnek Ne csináld már, hallod? Miért kell egy ipari kettőlettel? Elkap valami örvényt. Hú, de nagy bazd meg. Hát és ilyen hajók egyet hajók. Hozzá. Én nem mondani veled, Jó? Jó, várjál, próbáljuk meg azt, hogy emelem a hátteret, és akkor mehet. És azért ne fussunk. És az mit számított neked a Gergő? Mit számított neked a Gergőnek szűk a bejárata? Óvatosan. De az rárakod a... Én nem rakom rá. Ne. Várjál, Peti!